Sziasztok! Az ezelőtti videómban éppen azon nyavajogtam, hogy hát ezek az olcsó dakok az én fülemnek igencsak egyformán szólnak, néhány üdítő kivételtől eltekintve. Nem mondhatnám, hogy rosszul szólnak, csak ha egyet hallottál, akkor mindegyiket hallottad. Na, ma akkor az üdítő kivétel fog következni, ugyanis a Topping L32-es DAC és a Topping L32-es fejhallgató erősítő páros meglepően máshogy szól, mint azok a cuccok, amelyeket a közelmúltban teszteltem. Egyébként ezt nagyrészt a felhasznált alkatrészek fajtájának és minőségének tulajdonítom. Az AKM a nagy leégés után visszatért, és a Topping le is csapott az AK4493S típusjelzésű DAC chipjeikre, és milyen jól tette. A ma tesztelt eszközöket a HiFi College bocsájtotta a rendelkezésemre, a linkeket a vásárláshoz megtalálhatjátok a leírásban. Egyébként ezek nem az úgynevezett affiliate linkek, szóval a vásárlás után nem kapok részesedést, cserébe viszont azt mondok a termékről, amit csak szeretnék. Nem húznám tovább ezt a bevezetőt, hiszen ma dupla tesztet fogtok látni. A főcím után tehát jön a Topping L32 DAC és a Topping L32 fejhallgató erősítő. A Topping L30 DAC második iterációjával kezdjük. Igazából a külsőségekkel gyorsan tudunk végezni, mert képzeljetek el egy gyufás dobozt az egyik oldalán kijelzővel, az ezzel ellentétes oldalon meg bemenetekkel. A DAC szuperkompakt méretű, ami azt is jelenti, hogy ezúttal nem kapunk beépített tápegységet, de a csomag még külső tápot sem tartalmaz, csak egy USB kábelt kapunk, amelynek a másik végén egy szabvány DC tápcsatlakozót találunk. Talán ez az egyik részlet, ahol kritikával tudom illetni a terméket. Egyszerűen kényelmesebb a beépített tápegység, igaz, ilyenkor a doboz is értelemszerűen egy kicsit nagyobb lenne. Az előlapon egy narancssárga színű szegmens kijelzőt kapunk, valamint egy érintő gombot, amelyet röviden és hosszan megérintve tudjuk a DAC-unkat vezérelni. Az L30-as teljes funkcionalitása csak a tartozék távirányítóval használható ki. Én jobban örültem volna egy hasonló tekerő gombnak, amelyet az L32-es fejhallgató erősítőre is szereltek, mert a távirányítóknak azért szokása, hogy elvesznek, vagy tönkre mennek, és akkor bizonyos funkciókat képtelenek leszünk irányítani a DAC-unkon. A hátlapon találunk egy pár single-ended RCA kimenetet, valamint egy koaxiális, egy optikai és egy USB-B digitális bemenetet, végül pedig a szabvány DC tápcsatlakozót. Azonnali tuning lehetőség tehát egy alacsony zajú lineáris vagy kapcsolóüzemű tápegység beszerzése, de szélsőséges esetben a DAC elketyeg a mobiltelefon töltőnkről is, vagy a számítógépünk USB portjáról, amennyiben az megfelelően nagy áramot képes leadni. Bluetooth vevő ezúttal nem került a DAC-ba, de őszintén szóval nekem nem is nagyon hiányzik. Ez a DAC egyébként használható előerősítőként és fix hangerejű eszközként is. PCM forrásból 16-tól 32 bitig, illetve 44,1 kHz-től 768 kHz-ig, DSD esetén pedig DSD 64-től DSD 512-ig bármilyen forrásanyagot elfogad, természetesen van lehetőség DSD over PCM-re is, mert ilyenkor a maximális felbontás DSD 256-ra korlátozódik. Ezeken kívül még kapunk 6 különböző karakterisztikájú PCM aluláteresztő szűrőt, illetve 2 különböző DSD aluláteresztő szűrőt is. Egy szóval mindent tud, amit egy modern DAC-nak tudnia kell. MQA támogatást nem kapunk, de egyébként ez pont annyira hiányzik nekem, mint a Bluetooth. A belső felépítést most csak részben tudom nektek megmutatni, mert a megfelelő szerszám hiányában nem tudtam az előlapot lecsavarozni, nagyon feszegetni meg nem szerettem volna, vagy kockáztatni, hogy megsérüljön az a szalagkábel, amely összeköti az előlapot az alaplappal. Azért befotóztam, amennyire tudtam, és az azért tisztán látszódik, hogy elég rendes munkát végeztek az L30-as tervezésénél és gyártásánál. Ami ugyancsak fontos, nagyon jó minőségű alkatrészekből építették meg ezt az eszközt, kezdve a Rubicon elektrolit kondenzátorokkal és folytatva az XMOS U308-as chippel, amely a digitális jeleket fogadja. Sok alkatrészről a feliratokat is lecsiszolták, szóval ha rendesen beütottam volna a dobozba, akkor sem igazán tudnánk, hogy mit is nézünk. Mivel nincs itt semmi látnivaló, foglalkozzunk a hanggal inkább.
Pontosan a hangja az, ami nagyon különlegessé teszi az E30-as 2-es verzióját, és kiemeli a többi olcsó DAC közül. Persze nem arról van szó, hogy jobb vagy rosszabb, mondjuk az általam korábban tesztelt hasonló árkategóriájú SMS-el DAC-okhoz képest, hanem inkább arról, hogy más. Én személy szerint nagyon örülök, hogy az AKM visszatalált a buliba, mert így egy kicsit megtöri az ISS hegemóniáját, és újra választási lehetőséget nyújt nekünk. Egy random ISS DAC chippel szerelt DAC-hoz képest azonnal észrevehető, hogy mennyivel melegebb hangja van, elsősorban a középtartományban. A mélytartomány is talán kissé kevésbé megfogott és kemény, mint ahogyan azt a ISS DAC-oknál megszokhattuk, de a mély hangok még így is kellő kontroll alatt vannak tartva, csupán kap egy puhább réteget az egész. A magas hangok arányosak, talán az ISS DAC-okhoz képest kevésbé fényesek. Az egész hangzás olyan, mintha be lenne építve a DAC-ba egy egészen jól sikerült analóg hangszimulátor, amit az olyan emberek, akik hanglemezeken és magnószalagokon nőttek fel, nagyra fognak értékelni. A térábrázolás és a hangszerek szeparációja kiváló. Szép kiterjedt és szellős színpadot kapunk, amely minden irányban egyenletesen jön létre a hangsugárzók körül. A DAC $150 árát figyelembe véve kivételesen jónak számít. A teszt során az LKS lineáris tápomat használtam, de egy random kapcsolóüzemű táppal sem változott vagy romlott lényegesen a hangja, szóval a Topping által beépített diszkrét alacsonyzajú tápáramkör nem csak marketing bullshit, hanem egészen jól teszi a dolgát. Tudjátok, mindig azt szoktam hangsúlyozni, hogy ha pénzt adtok egy eszközért, akkor miért is kell mellé még vennem egy jó kábelt vagy egyedi tápszűrő eszközt? A mérnök, aki tervezte azt a sokszor igen drága DAC-ot, nem tudta, hogy zaj fog érkezni a tápegység vagy a források felől. Szóval ezt miért kellene nekem megoldani a saját költségemen? Tervezzenek inkább egy rendes eszközt, amely ezeket a körülményeket képes az elvárható színvonalon kezelni. Az biztos, hogy a Topping ebben az esetben figyelembe vette ezt, hogy olyan rossz minőségű tápegységet is köthetünk a DAC-ra, mint például egy számítógép, amely talán az egyik legrosszabb, amit el tudok képzelni, hiszen a számítógépek USB portjai gyakran kvázi zajgenerátorok, ha tápforrásként használjuk azokat a DAC-unk számára. A Topping tehát számolt ezzel az eshetőséggel, és nyilván mindent megtette azért, hogy ennek a negatív hatásait minimális szintre csökkentse. Nem mondom, hogy 100%-osan működik, de működik, és én nagyra értékelem azt, hogy a rossz mérnöki vagy gazdasági döntések árát nem velem akarják megfizettetni. Ugyancsak $150 kerül a Topping L32-es fejhallgató erősítő. Az erősítő természetesen az E30-assal teljesen megegyező dizájnt kapott. Az előlapon két nagyon bizalomgerjesztően kattogó billenő kapcsolót találunk, amelyből a baloldalival kibekapcsolhatjuk az erősítőt, illetve kiválaszthatjuk, hogy fejhallgató erősítőként vagy a végfokunk számára előerősítőnként szeretnénk-e azt használni. A másik billenő kapcsolóval pedig a fejhallgató erősítő előerősítésének a mértékét állíthatjuk be 3 fokozatban. A kapcsolóktól jobbra helyezkedik el a 6,35 mm-es fejhallgató kimenet, végül pedig egy hagyományos potenciométer, amellyel a hangerőt szabályozhatjuk. Kedvenc részletem itt a valódi alumínium hangerő szabályzó gomb, azaz nem egy papírvékony alumínium kabátot húztak egy műanyag gomb köré, hanem valódi tömör fém gombot kapunk. A hátlapon találunk egy pár RCA be- és kimenetet, tehát ahogy az előbb utaltam rá, a fejhallgató erősítő akár preampként is használható, végül pedig találunk egy szabvány DC tápbemenetet is. Az L30-ashoz jár dugasztápegység, amely tulajdonképpen csak egy transformátor, ezért nagyon fontos, hogy a régiónknak megfelelő feszültségű legyen a dobozban, mert ez nem multifeszültségű cucc. Ez azt is jelenti, hogy bizony ez az erősítő gyakorlatilag lineáris tápegységgel van meghajtva. Lehet itt is kísérletezni azzal, hogy egy masszívabb toroid transformátorral tápoljuk meg az L30-ast, de tapasztalataim szerint a gyári transformátor teljesen jól ellátja a feladatát.
Ez az erősítő úgynevezett beágyazott visszacsatolású kompozit erősítő fokozattal rendelkezik, amely brutálisan alacsony torzítással, 100 decibeles jelzajviszonnyal és 100 kHz-ig tökéletesen egyenletes frekvencia átvitellel rendelkezik, a kimeneti impedanciája pedig gyakorlatilag 0 ohm. Az ilyen műszaki paraméterek elég kivételesnek számítanak az erősítők világában. Ezek mellé társul az is, hogy 32 ohm impedanciájú terhelés esetén 3,4 watt teljesítmény leadására képes, de 300 ohmos terhelő impedancia esetén is közel 600 mW teljesítményt képes kipréselni magából. Gyakorlatilag egy kézen meg lehet számolni azoknak a fejeseknek a számát, amelyeket nem képes az L30-as erőből meghajtani. Például a Focal Clear fejhallgatót elképesztő magabiztossággal és erővel volt képes megrángatni. Műszaki értelemben abszolút state of the art erősítő. Aki fogékony a technikai részletek iránt, az bizonyára érti, hogy ez micsoda elképesztő mérnöki teljesítmény $150 cserébe. Felnyitva az erősítő dobozát, az is világossá válik, hogy mitől is ilyen jó ez az eszköz. Több mint 9000 mikrofarádnyi jó minőségű Nichicon puffer kondenzátort pakoltak a tápegységben, és még olyan 2000 mikrofarádnyit az ugyancsak jó minőségű Rubicon kondikból, csak a biztonság kedvéért. A kimenetek kapcsolását Omron relékkel oldották meg, tehát nem megy a kapcsolók érintkezőjén keresztül az audio jelünk, hanem ehelyett azok inkább a sokkal jobb minőségű érintkezőkkel rendelkező reléket vezérlik. Az erősítést a Texas Instruments által gyártott TPA 6120-as végfokokkal oldották meg, amelyek gyakorlatilag áram-visszacsatolású AB osztályú erősítők. Természetesen odafigyeltek a megfelelő hűtésre is, és minden kritikus alkatrészt hűtőbordával láttak el. Az erősítő használat közben éppen, hogy csak kézmeleg volt, szóval nagyon hatékony áramkörről beszélünk. Természetesen tökéletes minőségben van minden forrasztás kivitelezve, és maga az összeszerelés is. Nem találkoztam egy laza csavarral, vagy utólag belehekált alkatrésszel sem. Az SMSL HO100-assal összehasonlítva az L30-as több mint 3-szor nagyobb teljesítmény leadására képes, és szinte teljesen mindegy neki, hogy nagy áramra van szükség mondjuk egy alacsony impedanciájú és érzékenységű fejhallgató esetén, vagy éppen nagy feszültséget kell generálnia egy nagy impedanciájú fejes meghajtásához. A HO100-as sem rossz ilyen téren, de az L30-as semmilyen kompromisszumot nem köt 12 és 600 ohm között, kivéve ha tényleg valami nagyon szélsőségesen alacsony érzékenységű fejesünk van, de ahhoz amúgy sem fogunk $150 találni semmilyen erősítőt. A hangja csodálatosan transzparens, és abszolút megmutatta azokat az apró különbségeket, amelyek a DAC-ok között felfedezhető. Azt kell mondanom, hogy a Topping L32-es az új személyes kedvencem, és biztos vagyok benne, hogy a nagyon extrém fejhallgató geekeket leszámítva a hifista populáció 95%-ának ennél jobb fejhallgató erősítőre nem igen van szüksége. Ellenben az L30-as transzparenciája miatt nem alkalmas arra, hogy finom hangoljuk vele a fejesünk hangtónusát, ellenben arra maximálisan, hogy megmutassa a forrás valódi hangját, illetve a fejhallgatónk valódi képességeit. Ha azokat a dolgokat kellene kiemelnem, amelyek nekem nem tetszettek, akkor az L30-as fejhallgató erősítővel kapcsolatban nem tudok ilyet megfogalmazni, talán csak a külső tápegységet, de hát ez az ára az alacsonyabb zajnak és a kisebb méretnek. Az L30-as DAC-on már könnyebb fogást találnom, mert az érintőgomb helyett egy sokkal jobban használható encoder jobb lenne, ráadásul így a két eszköz dizájnja is teljesen megegyezne. Egy asztali DAC-ról van szó, ahol a könnyű kezelhetőség fontos, az meg, hogy hangerőt csak távirányítóval lehet állítani egy DAC-on, amely csupán karnyújtásnyi távolságra van, az nekem legalábbis egy kicsit furcsa. Bár az L30-as hangja a 2 darab AKM DAC chipnek köszönhetően nagyon meleg, barátságos, már-már analóg jellegű és teljesen más, mint amit az ISS DAC-októl megszokhattunk, ennek ellenére egy kicsit aggasztó a koaxiális és optikai bemeneteken mérhető jitter mértéke. Ez persze elsősorban csak a grafikonon néz ki rosszul, ráadásul jóval a hallható tartományon kívül esnek ezek a zavarok, valamint a tesztelés során sem észleltem semmilyen anomáliát, ami ehhez lenne köthető. Minden esetre, aki nem kizárólag csak az USB bemenetet szeretné használni, azt ez a körülmény esetleg zavarhatja. Amúgy ez a viselkedés általánosságban jellemző az AKM DAC chipekkel épített DAC-okra,
és emiatt jó minőségű forrásra van szükségük az optikai vagy a koaxiális bemenetük tekintetében. Ezt az ISS egyértelműen jobban csinálja, de hogy egy ISS chip-el szerelt DAC csak emiatt egyértelműen jobb is lenne az AKM-nél, abban már nem vagyok ennyire biztos. Én abszolút elégedett voltam mindkét eszköz teljesítményével, a fejhallgató erősítő pedig kivételesen jól sikerült, de a DAC hangja is nagyon betalálta. A Topping L32-es és L32-es darabonként $150 áron megvásárolható a HiFi College webshopjából, amelynek a linkjeit megtalálhatjátok a videóm leírásában, mivel a német Amazonon is elérhető a boltjuk, ezért vám és áfa mentesen vásárolhattok. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor osszátok meg a videó alatt, vagy a csatorna Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, valamint iratkozzatok fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornámat támogathatjátok a Patreonon, PayPalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül, ezeken felül közvetlenül YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönet gomb segítségével. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóm leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.